A magyar nyelv őrzői a Sára Sándori tiszta forrást keresik időtlen idők óta. Létezik azonban egy kicsiny hely, ahol megtalálták. Nevezük Székesfehérvárnak. És évről évre ápolják, és természetesen tesznek érte. Nevüket Vörös Martitól kapták, irodalmi társaságként működnek. Csodálatos nyelvi környezetünket tisztelve, immáron hazánkban legrégebbiként. Azon túl, hogy elsősorban természetesen a magyar irodalom szolgálata a célunk és a feladatunk, azon kívül soha nem felejthető és nem is felejtjük, amit az alapítók annak idején megfogalmaztak, hogy a Vörösmarty Társaságnak részt kell vállalni a város társadalmi életében, bele kell szólni abba az irodalom eszközeivel. Aki a nyelv, az a jövő. A Gutenberg galaxis fénylő csillaga nem halványulhat el. Eleink megteremtették ennek lehetőségét, s bár a 21. századnak megfelelően ütemszerűen jelennek meg a köznyelvben a jövedékszavak, azért mi magyarul beszélünk. Nagyon sokat köszönhetünk a Vörösmarty Társaságnak, a réginek és a mainak is a város kulturális életében, és a sok minőségemhez, amit említett, hadd tegyek hozzá még egyet, a hajdani diákként, aki a József Attila Gimnázium tanulójaként, gimnazistaként minden év december 1-én elzarándokoltunk Vörösmarty Mihály szobrához. Nyelvében él a nemzet. Sokan évtizedeken át tanulnak csak azért, hogy úgy beszéljenek, mint Lőrincze Lajos. Ahhoz azonban egy teljes élet kell, hogy megértessék magukat úgy, mint egy gyermek. Nagyon fontosak azok a diákok számunkra, akikre büszkék lehetünk, akik példaképül szolgálnak nekünk. Ilyen többek között Vörösmarty Mihály, aki 4 évet töltött az iskola falai között. Igazi hazafi volt. Kevés olyan költőnk van, akinek valamely, szinte minden nap hallatszik a főműve, itt konkrétan a szózatra gondolok, valamilyen formában. Vörösmarty Mihály emlékét 1865 óta vigyázza Székesfehérvár. Érckoszorúja születésének 100. évfordulóján került a talapzatra. Szavait, gondolatait a szózat őrzi.